A következőkben a Shipere gyors REST API fejlesztői framework-kel fogunk megismerkedni. A weboldalát itt találjuk, Shipere, github.io.shipere, és az lesz a célunk, hogy létrehozunk egy employees végpontot minél gyorsabban. Maga a weboldalon, ha kattintunk a startra, akkor, vagy a tutorialsra, akkor itt találjuk a dokumentációt, és azt mondja, hogy így kezdünk, npm create shipere, tehát egy npm parancsra szükségünk van ahhoz, hogy működjön, illetve hát a Node.js, hogy telepítve legyen. Próbáljuk ki. Ebben a könyvtárban indítok egy terminált, legyen ez nekem ezen a rendszeren, ez egy GNOME terminál, és akkor következőt csináljuk, npm create shipere latest. Oké, megadjuk az alkalmazásunk nevét, legyen ez esetünkben app01, és akkor megvárjuk, még legenerálódik a projekt. Oké, a függőségek leszedése után megkapjuk a könyvtárat, app01, és itt kapunk néhány utasítást is. Azt mondja, hogy lépjünk be a projekt könyvtárába, generáljunk kulcsot, indítsuk el a szervert, és látjuk, hogy hogy tudunk modellt, kontrollert, migrációs fájlt, seedet generálni. Lépjünk be, és indítsunk egy Visual Studio kódot, vagy kódiumot. Én most kódiumot fogok indítani, kódium szóközpont. Egy Ctrl-J-vel kérek egy terminálablakot, és azt mondjuk, hogy nézzük meg ezt a kulcsgenerálás. A kulcs generálására akkor van szükség, hogy használjuk az alkalmazás kulcsot, ez abban az esetben fordul elő, hogyha azonosítást is használunk. Most nem fogunk azonosítást használni, de nézzük meg, hogy hogyan kell ezt megcsinálnunk. Azt mondjuk, hogy node op, generate, enter, és már meg is van az alkalmazás kulcsunk. Oké. Következő, hozunk létre egy modellt, hogy a tervek szerint az a tervünk, hogy egy employees végpontot szeretnénk csinálni. Ezt az utasítást fogjuk használni. Ha megnézzük itt a generátorok között, itt van a model generating, akkor meg kell adni a modellnek a nevét, és utána jöttnek kapcsolók. Ilyen kapcsolók vannak, hogy "-c", ezzel például a kontrollert is legenerálhatjuk, vagy a migrációs fájlt a "-m"-mel, vagy a "-s"-sel, a seeder fájlt, vagy test fájlt generálhatunk, vagy írhatunk a modrel állományba, vagy a routert is megírhatjuk. De a "-a" kapcsoló ezt mindet megcsinálja nekünk. Használjuk ezt az utóbbit. Tehát azt mondjuk, hogy node op, make model, egy employee modellt akarunk. Ha egy ilyen végpontot akarunk, akkor ezt egyes számba kell megadni. Automatikusan többes számba fogja tenni. És akkor használjuk a "-a" kapcsolót. "-a", ez legenerál nekünk mindent. Oké. Itt van a parancsunk. Jó, az API szerkesztésére erre rákérdez. Yes-szel kell válaszolnunk, vagy csak egy Entert nyomjunk, rákérdez a módra állomány szerkesztésére, és egy Entert is igent jelent. És akkor nézzük meg, hogy tényleg megkaptuk a database könyvtárba, itt egy migrációs fájl létrejött, employees táblával, seeder állomány is létrejött. Az employees táblához, vagy az employee modellel használhatjuk. És akkor az app könyvtárban itt van az alkalmazáson, controller fájlunk lett. Itt a controller fájlunk, employee controller. Akkor
modellkönyvtárban itt a modellünk, egyetlen mező van, a name mező alapértelmezetten, és a bejegyzés, itt a ModeRails file-ba is bejegyzés került, itt importálva lett a modell, és bekerült egy ilyen sor. És a routing, itt is bekerült employees routing, a controller, az employee controllernek az indexére, show, store, update és destroy metódusaira hivatkozva. Oké, tehát nem kell nekünk semmit csinálni, ez mind meg van írva. Jó, akkor nézzük meg, hogy ezt az indítást, ezt nem tettük még meg. Indítsuk el a szervert, npm run dev, és el is indult ezen a porton. Oké, nézzük meg, van-e res parancsunk, ezt fogjuk használni. Van res parancsunk, res localhost 8000 per API per employees. Oké, azt mondja, hogy hát működik, csak adatbázis még nincsen. Az adatbázis üres, van adatbázis, de nincs benne semmilyen fáj, migrálnunk kell. Node op, ugye a migráció itt le van írva nekünk. Azt mondja, hogy migration. Nézzük. Op. Ez a migrációs fájl létrehozása, de nekünk már van automatikusan létrejött. A migráció futtatása, az csak egy migrate. Oké. Most már vannak tábláink. Itt az employees tábla, és hogyha most megnézzük, újból futtatjuk a lekérdezést, akkor már látszik, hogy van egy ilyen táblánk, és egyenlőre üres. Adjunk hozzá egy felhasználót, az post metódussal lehet. Azt mondjuk, hogy name egyenlő Erős István. Oké, fel is vettük. Vegyünk fel még egyet. Már 2 Erős Istvánunk van. Javítsunk, ugye a put metódussal lehet update-et elkövetni, és azt mondjuk, hogy a 2-es szeretnénk javítani, ez legyen egy más név. Pere Irén. Oké, kérdezzük le sima get metódussal, és itt is van, most már van egy Erős Istvánunk, egy Pere Irénünk. Ezt vegyük elő a post metódust, amivel felvettük az Erős Istvánt, vegyünk fel egy harmadikat is. Most már 3 dolgozónk van. Erős István, Pere Irén, és még egy Erős István, ez utóbbit szeretnénk törölni. Törölni a delete metódussal lehet. Delete per 3, ugye az azonosítóját kell megadni. És töröltem a sima get metódussal. Ez lesz a lekérdezés. Lekérdezzük, milyen dolgozóink vannak. Most már töröltük a harmadik dolgozót, csak ez a 2 maradt. Tehát az összes CRUD művelet működik, és működik a employees végpontunk az összes műveletre.